Sziasztok gyerekek! Mostanában több levélben szó esett a féltékenységről. Valaki zöld szemű szörnynek tartja, sokan panaszkodnak rá, megmérgezi az emberi kapcsolatokat. Aztán találkoztam olyan véleménnyel is, hogy bizonyos mértékig annak is van helye a nap alatt, és ez így is van. Mindennek van helye a nap alatt, de jóból is megárt a sok, és mi jogosítana fel minket arra, hogy a féltékenységet jónak tartsuk. Ugye miből ered a féltékenység? A féltékenység gyökere a birtoklás vágy. Azt félek, hogy elvettem, amit birtokolni akarok, amit nem akarok birtokolni, arra nem vagyok féltékeny. Na most a birtoklás vágyat is divat megbélyegezni. Igen, birtokolni akarsz, kisajátítani? Valahol a régi népmesékben ugye úgy volt az egybekelés, hogy én a tiéd, te az enyém. Ugye a házasság két ember szent szövetsége, két egyenrangú ember szent szövetsége, ahol igenis bizonyos exkluzivitással együtt jár, bizonyos kizárólagossággal együtt jár. Vannak dolgok, beszélgetek más emberekkel, találkozom, munkahelyen van, foglalkozom, különböző emberi kapcsolataim van, kezet fogok más emberekkel, de vannak bizonyos dolgok, amit csak egy másik ember számára tartok fenn. Hogy ez birtoklásvágy vagy nem birtoklásvágy, oly mindegy. Én szerintem ez így van helyén. Van ellenben a féltékenységnek egy másik megközelítése, egy másik vonulata, ami tulajdonképpen abból áll, hogy a féltékenység a hitnek egy speciális formája. Ugye a féltékenység nem a tényekkel, hanem a félelmünkkel van kapcsolatban. Amikor félünk attól, hogy valami megtörténik, félünk attól, hogy valakit elveszítünk. És sajnos ez egy olyan fránya dolog, hogy akkor is félhetünk, hogyha nincs rá semmiféle alapunk. Valaki fél attól, hogy a felesége félrelép, vagy elhagyja, esetleg feleség, hogy a férj félrelép, vagy elhagyja, és semmi alapja nincs rá, és megmérgezi a kapcsolatot. A másik meg nagy vidáman, ugye hatalmas nagy ágas-bogas agancsokkal fölszarvazva a fején éli az életét, mert ő meg nem fél attól, pedig a valóságban ugye megcsalják és félrelépnek mellette. Hát az élet produkál ilyen dolgokat, és ez rámutat arra is, hogy tulajdonképpen nem a megcsalással van baja senkinek, hanem a megcsaltság tudatával. Hiszen az egyik ugye nagy szarvakkal a fején boldogan éli az életét, mert nincs a tudatában a megcsaltság tudata, nem tudja, hogy megcsalják. A másikhoz pedig hűségesek, és mégis megmérgezi az életét azzal, hogy féltékeny. Na most, miért féltékeny az ember? Miért gondolja alaptalanul és azt, hogy a másik nem lesz hűséges hozzá? A féltékenység alapja a bizalom és az önbizalom hiány. Nem bízom a másikban, hogy ki fog tartani mellettem, mert mindenki magából indul ki. Aki azt gondolja a másikról, hogy minden adandó alkalmat ki fog használni, annak először tükörbe kell nézni, hogy ő miért tételezi föl a másikról ezt. Ugye nagyon sokszor a félrelépő férjek, akik a legbüszkébbek arra, hogy hősnek képzelik magukat, hogy hányszor félreértek és mennyi kalandot csináltak, ők tudnak a legféltékenyebbek lenni. Miért? Mert magából indul ki. De ezzel még mindig nem
rágtuk át magunkat teljesen a témán. Amikor féltékeny vagyok, és azt hiszem, hogy a párom mással köti össze a sorsát, másfelé fog vonzódni, akkor a lelkem mélyén azt gondolom, hogy én igazából nem érdemlem meg őt. Ő neki egy jobb lenne való, ő jobbat érdemelne, és én csak érdemtelenül megkaparintottam. Ez van, gyerekek, a féltékenységnek a legmélyebb gyökerén. Az önszeretet és az önbecsülés hiánya. Gyerekek, én soha nem voltam féltékeny, egyetlen egy kapcsolatomban sem. Miért? Egyrészt megbíztam benne, én mindig megválogattam, hogy kivel kötöm össze az életemet. Másrészt én mindig tudtam, hogy én a maximumot adom a kapcsolatban, és tudtam, hogy nem tudja azt senki más pótolni. Tehát a féltékenységnek az is gyökere, ha úgy félgázzal vagyunk benne a kapcsolatban, de a másikból minél többet szeretnénk kiszivattyúzni. Aránytalanság. Gyerekek, ne legyetek féltékenyek, és ne adjatok okot a féltékenységre, magatoknak se, meg másnak se. Adjatok bele mindent a kapcsolatba, ne azt nézzétek, hogy most én mennyit adok, mennyit kapok, és hogyha te beleadod a maximumodat, a teljes energiádat, nem félgőzzel, lazán vagy a kapcsolatban, akkor nem kell félned, hogy félre fog lépni a másik, mert nem éri meg kockáztatni neki. Ki az a bolond, amikor otthon várja a kacsasült, hogy akkor valami kétes, félig romlott, nem tudom én micsoda cubákot megkóstoljon? Senki sem. Így lehet védekezni a féltékenység ellen, és ne tűrd el, hogy féltékenyek legyenek rád, mert aki féltékeny rád, ott valami nincs rendben az ő önbecsülésével, és valami nincs rendben az ő önmagába vetett bizalmával sem. Sziasztok, gyerekek! Hello!